régi szép tradíció Pécset, hogy a helyi nemzetiségi közösség és a hagyományos horvát zene kedvelőinek nagy örömére minden évben megszervezik a karácsonyi koncertet. A pécsi horvát önkormányzat szervezte idén is ezt az estet. Ma is, mint minden évben, itt vagyunk a karácsonyi koncerten, melyet a pécsi horvát önkormányzat már évek óta megrendez. Úgy gondolom, ez a koncert mára már hagyománnyá vált, és a Pécset Pécs környékén, Baranyában, Somogyban és Bácskában élő horvátok talán már várják is ezt a koncertet, hogy egyrészt valamilyen módon elbúcsúztassuk az elmúlt évet, másrészt várjuk a következőt. A program, mint minden alkalommal két részre van osztva. Az első részben mindig hazai előadók lépnek fel. Ez alkalommal a Pannon Tambura zenekar képviseli a magyarországi horvátokat, akik 35-40 perces produkciót mutatnak be. A második részben pedig Goran Karan koncertjét hallhatjuk a Vagabundo zenekarral, így a program 10 óráig biztosan eltart majd. Helyi fellépők mellé általában egy-egy sztár is meghívást kap. Az idei év sztárvendégeként Goran Karan énekelt a közönségnek. A helyieket a Pannon Tambura zenekar képviselte, ők adták a műsor egy jelentős részét. A Tambura zenekar produkcióját gazdagította az Amerikából érkezett híres zenész és zeneszerző Jerry Grecevich is. A Stikosamier Pannonska Tamburaski Orkester. Azért érkeztem ide Amerikából, mivel a zenekarvezető Iván Drazenovics megkért, hogy csatlakozzak néhány koncert erejéig Magyarországon, Pécsen, Mohácson és még néhány fellépésre Horvátországban, mint például Valpovo városában. Már régóta dolgozunk együtt a Tambura zenekarral. Legutóbb vendégként jártam náluk, és így érkeztem erre a koncertre ma is. Van néhány saját szerzeményem, egy karácsonyi dalom, egy új művem, amit én szereztem, és a műsor végén egy meglepetést, egy dal kompozíciót mutatunk be. A Pannon Tambura zenekar a magyarországi horvátok pécsi székhelyű zenekara. Rövid fennállása óta az egyik legjobb magyarországi tambura zenekarrá nőtte ki magát. A zenei csapat repertoárja különböző horvát és magyar népdalokból, klasszikus alkotásokból, népszerű és kimondottan a zenekar részére írt szerzeményekből áll. A zenészek nem csak hangszeren játszanak, hanem énekelnek is. A Pannon Tambura zenekar egy nagyon fiatal, de nagyon jó zenekar, rövid fennállása óta. Dél-magyarországi tanulók Pécsről és környékéről tambura táborokban és tambura iskolákban vettek részt Orfűn, Pécsen, és néhány évvel ezelőtt hoztuk létre a zenekart, akik most egy nagy turnén vesznek részt decemberben horvát és magyar nagyvárosokban. Még egy év sem telt el, hogy utoljára a turnén voltunk az Amerikai Egyesült Államokban. Ma már csak néhány alkotást mutatunk be, mivel nem olyan hosszú a koncert. Figyeltünk arra, hogy mindenből legyen egy kicsi, a klasszikus zenétől, a saját műveinken keresztül, hagyományos és természetesen karácsonyi számokig. Goran Karan az egyik legnépszerűbb horvát előadó művész, dalaira erős hatást gyakorol a dalmát népzene.
A Pécsi Kodály Központban 2023. december 16-án adott koncerten a legismertebb számait mutatta be a közönségnek. Nagy megtiszteltetés, hogy itt lehetek. Üdvözletemet küldöm minden nézőnek, Hári József a hibás mindenért. Ha ő nem lenne, nem lennénk ma itt mi sem. Első alkalommal 2015-ben jártunk itt, ez a második alkalmunk 8 év után. Ezen a nyáron József egy egyetemi labdarúgó turnén vett részt nálunk Splitben, mikor is felhívott, találkoztunk és megbeszéltük a mai koncertet. Számomra valóban nagy megtiszteltetés, hogy a horvát szót tudjuk népszerűsíteni a határon túl is. Főként azoknak az embereknek, akik itt vannak Magyarországon, és úgy gondolom, a karácsony a hagyományok ünnepe, ahol is megünnepelhetjük méltón a közös emlékeinket. Ma néhány karácsonyi dalt mutatok be, valójában jelenleg van egy karácsonyi dalom, ami a horvát rádiókon népszerű. A címe Erre a karácsonyra, ami meglehetősen jól sikerült. Tehát lesz 3-4 karácsonyi dal, de ezen kívül egy koncertet hallhatnak majd tőlem. Így megtiszteljük az ünnepet, és szórakoztató is lesz az este. Svaki Božić, najdraži dar. Za ovaj Božić, znaj da te volim, pred tobom plećim, budi moja reci, da. Za ovaj Božić, na ovaj Božić, reci mi da, reci mi da, reci da.